ennek most hogy állunk neki? Hogy állunk neki ennek a mainak? Majdnak Mit hoztál? nem hoztam se idézetet, semmit. Én most Most úgy én sem, most én sem, most. jövök, hogy ahogy láttad, hogy elkezdődött ez a special edition is a borítónál, aminek én egyre jobban azt a címet szeretném adni, hogy mintatörő nők. És megtaláltam azokat a nőket, akik hasonló helyzetben vannak, mint én, vagy még cifrábban. És igazából egy csomót beszélgettem most velük, jönnek majd szépen ki az adások is. Ami megerősített abban, hogy nekünk beszélnünk kell a bérkülönbségről, mert hogy te ezt már nagyon régóta hoztad ezt a témát, hogy beszéljünk a nők és férfiak közötti bérkülönbségről. Van az, hogy van az elv, hova jutottunk el, és van a gyakorlat, az soha semmiben nincs ott, mint az elv. Maradjunk ebben. Hát a demokrácia is van az elv, de mi demokráciában élünk, és hát miben élünk. Na, tehát hogy mondjam, platóni elv. Tehát, hogy mi a tökéletes. Tehát ez a kettő input feltétel, ez megvan, az emancipáció. Tehát a jogi emancipáció, és kvázi a test fölötti rendelkezési emancipáció. És az a harmadik, ami most van, és erről egy nagyon érdekeset olvasok, hallgatok mostanában, amikor adminisztratív eszközökkel akarják betolni valahova magukat, meg valamilyen magasságba betolni magukat, ahol szerintem így nincs helyük. Nem úgy, hogy ott nincs helyük, így nincs helyük. Ennél durvábbat mondok. Van egy antropológus történész francia. 50 éve foglalkozik a családmodellekkel, tehát itt nem pamfleteket író emberről van szó, aki beszól a politikába és a woke ellen, meg nem tudom. Családszerkezettel foglalkozik, antropológiai és történelmi szempontból. És a világ minden részén, hát nem azt mondom, hogy minden országot, de kiválasztott Keleten és Kínát, Vietnámot, Oroszországot, nyugat-afrikai országokat, kiválasztotta Franciaországot, Angliát, Amerikát, Svédországot, Németországot, és hát megnézte történelmi fejlődésében is a családszerkezet változását. És ő azt mondja, hogy ha itt patriarchátus van, akkor mi van Szaúd-Arábiában, mi van, tehát milyen szavunk lesz arra, hogy mi van Szaúd-Arábiában, mi van Afganisztánban, mi van kicsit sokkal enyhébben, de azért Kínában. Ő azt mondja egy szakembernek, egy ilyen, amennyire tud, hát nem lehet teljesen, de amennyire tud, semleges. Tehát az adatok és a tele van térképekkel, meg adatokkal. Nehéz könyveket ír egyébként. Az a nagyon érdekes dolog, hogy mi úgy nézzük ezeket az ázsiai családszerkezeteket, valóban valamennyire, vagy nagyon patriarchális szerkezeteket, mint egy archaikus valamit. És a vicc az, hogy a mi nukleáris családunk, tehát amikor a megszületik a gyerek, fölnő, és lehetőleg hamarabb eltűnik, külön megy, a fiú is, a lány is, mindenki. A nukleáris családmodell legjobban a vadászó, gyűjtögető életmódhoz tartom. Más, mert azért hát más az életmódunk, de annak a szerkezetéhez hasonlít legjobban. És Kína, amikor feltalálta az írást, meg minden, magasabb volt, ezekben az országokban magasabb volt a nőnek a státusza, nem volt legmagasabban, nem volt egyenlő, de magasabban volt, mint ma, jelentősen. Tehát ők elfejlődtek ettől. Tehát ők, a női státusz az visszafejlődött ezekben az országokban. Míg nekünk egy ilyen megreformált, tulajdonképpen ősi, az alap, a nukleáris család modellünk van. Ez nem utolsó sorban az ősi családmodell, megpróbálom nagyon lerövidíteni. Gyakorlatilag, amikor nagyon össze kell tartani, egy parasz család. Ja, és az más kérdés, hogy a egy társadalmon belül is más családszerkezetet mutatnak a különböző osztályok. Amikor a survival, a túlélés a cél, akkor nem érnek rá, hogy ki az erősebb, meg van valaki, aki hol lesz, hol az, mondja azt, hogy mit kell csinálni, de nagyon össze kell tartani, és nagyon nagy kooperációnak kell lenni.
ez az egész, ami most itt a nyugati társadalmakban van, hogy fel kell hozni a nőket, honnan már fönn vannak. Ezt kell tovább finomítani. Ez tulajdonképpen a középosztálybeli nőknek egy részének a jól megfogalmazott és jó hangosan előadott története. Ez nem a nők története. Mert ma is a szegények, a viszonylag rosszul élők, stb. Ott nem nagyon lehet uralkodni a férfinek, mert kidobják a szarba. Nem tudom neked teljesen most visszaadni. Most dióhéjban én abba hagyom. A fizetés. Hogy a fizetés, hogy rögtön a témánál legyünk. Miről is beszélünk? Valami OECD vagy EU felmérés volt, hogy 13%-kal tömegbérben kevesebbet keresnek a nők. Aztán van egy 4 évvel ezelőtti, 5 évvel ezelőtti híres Jordan Peterson interjú, amivel a leghíresebb lett egyébként, mert vagy 10 millióan látták. Egy Kathy Newman nevű férfias nőként, agresszív férfias nőként kérdezte riporterként a 4-es csatornán, az angol 4-es csatornán, és többször neki szegezte a kérdést, hogy 7%, de 7% különbség van, mert ugye Angliában csak 2, nem 13. 7% van a nők és a férfiak között. Na most erre valaki föltette ezt a 13%-ost a LinkedIn-re. Férfi egyébként. És én aláírtam, hogy hú, hát már harra, hurrá, hát már itt tartunk. Hát ez nagyon klassz. És mondom, miért nem fordulhatna meg? Tehát például Franciaországban sokkal több egyetemet végzett, magasan képzett nő van. Miért nem fordulhatna meg? Ez az egyenlőség. Szerintem 4 dolg eszedbe fog jutni. Eszedbe jutott legalább. A halljuk. Oké. A szokásos kettő. Nem, az egyik az, ami eszembe jutott, hogy ahogy én beszélgetek ezekkel a mintatörő nőkkel, azok a nők, akik hasonlót léptek, mint én, hogy a férjüknél hagyták a gyereket, nagy százalékban azért, mert financiálisan nem tudják megoldani, hogy újra kezdjék az életüket, és a gyereket is el tudják vinni. Így van, tehát teljesen így van, csak ez nem a munkaoldalról nézi, ahol a munka teljesítmény szerint van a bérezés, és nem azt szerint, hogy most el tud-e menni, vagy el tudjon menni a gyerekével, meg mit tudom én. Tehát ez egy olyan oldalról nézi a dolgot, ahonnan lehet nézni, de hát mi köze hozzá? Az, hogy mennyit keres, ahhoz erre semmi köze hozzá. Tehát a férfi könnyebben meg tudja azt tenni, hogy fenntartja a fiókákat, vagy eltartja a fiókákat, és tovább gördíti a szekeret, mint egy nő. Egy csomóan ezért is nem lépik meg a válást se, mert hogy financiálisan nem tudják ezt megoldani. A nők sokkal nehezebben tudják megoldani, mint a férfiak, ahogy ezt most mondták. Tehát ez ilyen nagy általánosításokat mondok, de ha nincsen a közelben egy szerencsés gázszerelő, vagy valaki, akkor, és a nő nem rögtön oda teszi be a fenekét, ahol több van, akkor egy nőnek sokkal nehezebb újraindítani, nemhogy a 10-ről, meg a 0-ról, tehát nagyon nehéz. És nem biztos, hogy meg tudja azt csinálni, hogy elhozza a gyerekeit. Ez volt az egyik, ami eszembe jutott. A másik pedig valahogy belekeveredtünk ebbe már a beszélgetésekkor, és már a Pagony Andris interjúnál is pedzegettem, és utána a lányoknál is, akiket interjú voltam, hogy itt vannak a férfiak, akik többet keresnek, és ők meg azért nem akarnak beleállni ebbe, hogy ők vigyék tovább a gyerekeket, mert elfelejtettük őket fölnöveszteni férfivá. Ez már kijött az Adrival való beszélgetésnél is, hogy nekem volt egy ilyen bevillanásom, hogy a falu azt várja el tőlünk nőktől, hogy kevesebb fizetésért, kevesebb mindenért kussoljunk, adjunk föl x darab évet a karrierünkből, hogyha gyereket szülünk, és most beugrott még egy valami, ami nagyon fontos, amit szerettem volna. A harmadik, igen. Hogy azok a nők, akikkel beszélgettem, mindegyik elmondta, hogy ezt a szövetséget, ami a gyereke apjával van, ez erős szövetség. Tehát magát a szövetséget nem akarják feladni. A házasságot akarják feladni. Vagy a gyereknevelés, tehát volt egy olyan valaki, aki azt mondta, hogy 14 évig én csináltam mindent, tessék, innentől kezdve te is be tudod indítani a mosógépet, meg tudod rendelni a kaját, ha nem tudsz főzni, tehát innentől kezdve legyél te, mert én most éppen kiégtem, ki vagyok zsigerelve, anyagilag mindenhogy, szellemileg, mentálisan, leszel szíves átvenni a kormányt, és eljött.
És akkor itt jön az, hogy bepánikol a férfi, mert úristen, mi lesz akkor. És valahogy a férfiaknak nagyon nagy százaléka elfelejti ezt, hogy föl kéne nőni, míg a falu bennünket, nőket pici korunktól kezdve kiképez arra, hogy igen, főzünk, igen, tisztába teszünk, igen, meg tudjuk oldani, tehát hogy valami olyan önbizalmat csöpögtetnek a nőkbe, amit utána le lehet törni, tehát hogy le lehet ezt törni, de mégis van bennünk egy ilyen, az ösztöneinket fölturbozzák annyira, hogy mi el tudjunk látni ne, bárkit, ne csak magunkat, a bárkit el tudjunk látni. Hogyha nem tudunk főzni, mert most ez is előjött, hogy mennyi nő nem tud már főzni, akkor is tudjuk, hogy mi a megoldás. Tehát, hogy nem esünk kétségbe, hogy nem tudunk főzni. És akkor a falu elvárja azt, hogy all inclusive-en lássunk, elvárja azt, hogy kiszolgáljunk, elvárja azt, hogy legyünk kompromisszumkészek, és még kompromisszumkészebbek, legyünk jó szajhák, és legyünk a minden is, miközben van egy másik fél, aki nemhogy nem pír, hanem egy kisfiú, aki azt mondja, hogy úristen, hogyha elválsz tőlem, akkor az azt jelenti, hogy megsértesz, azt jelenti, hogy leperelem rólad a gatyádat, azt jelenti, hogy büdös kurva vagy, mert itt hagytál a gyerekeinkkel, azt jelenti, hogy és akkor én most hogy fogom megoldani, és az egyik nő mondta ezt, hogy képzeld azt, hogy meghaltam. Ha meghaltam, akkor is meg kell oldanod, fel kell nőnöd. Ha én szülés közben meghalok, és megkapod a gyereket, fel kell nőnöd. És a társadalom valahogy a férfiakat így babusgatja. Találd meg azt a nőt, aki főz rád, találd meg azt a nőt, aki kimos rád, találd meg azt a nőt, aki, és nyilván kell egy ilyennek is lenni, csak azt nem tanítja meg a férfiaknak, vagy a fiúknak, hogy tök jó, és azért egy rántottát tudja már összejutni, gyere már fiam ide mellém, és akkor, és ebben a nőknek van nagyon nagy szerepe, mert hogy ezek a mammák, akik 50 éve mammák voltak, és azt mondták, hogy na is nekem csak olyan menyem lehet, aki minden vasárnap oda rakja a rántott húst a csirke, vagy a tyúkus levessel. Nem, nem. És hogy elfelejtették fölnöveszteni ezt a generációt. Nekem 4 dolog jutott eszembe. Hogy is írtam. Röviden. Az egyik a gyerek. Ezzel nem fogok vitatkozni. Nem fogok vitatkozni. Én azt gondolom, hogy inkább kamasz, az rosszabb. Tehát azt hiszi, hogy már felnőtt. A gyerek nem hiszi azt, hogy felnőtt. Ő tudja, hogy azok a felnőttek, és nem kisgyerek szerintem kamasz. És nem mindenki nyilván. Tehát most ezzel vigyázzunk. Tehát itt mindig, amiket mondunk, az nagyjából anekdotikus. Mert téged megtalálnak ezek a nők, akik pont abban a helyzetben vannak, mint te, és megtalál 5, akkor rögtön azt hiszed, hogy ez a világ. Ez majd a második pont lesz. Jó, nyilván. Első ez pont a gyerek. És az én gyerekemtől kérek elsőnek elnézést, hogy én ilyen mondatokat mondok, mert hogy ő 14 éves kora óta magára főz, mert ez volt az igénye. Mondom, tehát mi a saját életünkből, ismerőseink életéből hozunk anekdotikus példák. Tehát ezt, aki hallgat minket, az a véletlen eljut az 5. percig, akkor jó. Na most azt kérdezem, hogy tőled, hogy most az az anekdotikus kép, ami él az emberekben, hogy hát most kezdik Goldigennek nevezni azokat a nőket, akik kirázzák a gatyájukból a férfiakat. De az az anekdotikus kép, az teljesen hamis, vagy az anekdotikus képnek az is áll, hogy a híd alatt élők, a lakás nélkül, a minden nélkül élő emberek, azok inkább férfiak. És inkább akár egy házasságból dobták ki őket, és kizsigerelték, és a bírósággal sikerült elérni, hogy mindenüket elvegyék, és nincs annyi energiájuk, hogy újra kezdjék. 5. Mert ebbe fog következni, ezt kipipálom, ez is megvan. Itt egy kérdéske van, ezt tedd el, hogy ez egy kérdés, hogy szerinted ez egy lehetetlen dolog, vagy azért ez is anekdotikusan ez is megáll. Tehát sok ilyen van, ilyen is van sok. Mosógép. Nem olyan anyám volt, amit itt fel, hogy majd olyan, aki, ő sem volt egy nagy főzős, tehát egy anyai nagyanyám főzött ránk, meg rám is gyakorlatilag, főleg ő nevelt, mondjuk a napközben, meg minden.
De hát ez benne volt a levegőben, ugye az én koromban is ez, tehát más korban nőttem fel. És bizony, jelentősen, különösen az utolsó 20 év, jelentősen több pénzt hoztam haza az előző házasságomban a gyerekeim, ahol nőttek. Jelentősen, tehát én tartottam el a családot végül is, miközben a feleségem ügyvéd volt, és hát egy kis ügyvéd volt, és egy kis ügyei voltak, meg hát két gyereke is volt. És én nem tudtam a mosógépet használni. És amikor elvittem, és már látszott, hogy nagyon nehéz helyzetbe viszem el, egy hónappal a halál előtt rák volt, akkor ott álltam a házban, nulla karbantartási, nem karbantartási, fenntartási, nem tudom, működtetési tapasztalattal. És ezt elmondtam egy barátomnak, aki egyébként nem ilyen értelemben volt barátom, és akkor fedeztem fel, hogy ilyen értelemben barátom. Följött, oda mentünk a mosógéphez. Kiderült, hogy a mosógépen rajta van, hogy hova kell kérni azt a hülyeséget, hogy be kell nyomni egy gombot, és akkor nagyon elszégyeltem magam. Meg mondta annak ide a feleségem, hogy terítsd már ki a mosógép. És én mondtam, hogy jó, tehát abszolút gondoltam, de hát még ezt csináltam, most csináltam, hát a végén már gondoltam, hogy arra nézett, és jó, akkor ő kiteregette. Egyébként ma is van, hogy amikor kimosok, akkor 2-3 napig ott marad a mosógépben. Tehát ezt nem külön neki találtam ki, és főleg nem kiszúrni akartam vele, de hogyha például a mosást, mint olyat, levettem volna róla. Tehát rengeteg ilyenem van, hogy főzni is tudok most már. És az is nem nagy dolog. Tehát olyan alap dolgokat, hát aztán van magas szintje. Tehát én nem tudom azt mondani, hogy én nem ilyen férfi volna. Azért a más kérdés, hogy amikor kellett, ugye mondtad, hogy ha meghalok, akkor minden tovább, minélkül, hát vittem tovább az életet. Persze, nem buboztam le magamba, meg mit tudom, mi a negyedik. Azért anekdotikusan olyan dolgokat is hallunk. Tehát például az a Facebook csoport, amiről szoktunk beszélni, ott azért megjelennek a kommentekben, mert a témák, amiket felvetnek, azok jó, csak általában rosszul vetik fel, rosszul oldják meg, rosszul akarják megoldani, de a kommentek érdekesek. Azért anekdotikusan elég sokan írják azt, hogy nálunk rendben, nálunk kiveszi a férjem is, a szeretjük egymást, ez hozzátartozik. Tehát azért ez is van. Ez az én koromban még, ha lett volna Facebook, nem lett volna ennyi ilyen komment. Tehát megint anekdotikusan nem tudjuk a százalékot, hogy ez a házasságoknak, a jó házasságnak ez hány százaléka, ami eleve nem olyan sok, de hogy ez is van. Persze. És akkor jön az a dolog, hogy a nő választ, hogy a férfiak jelentkeznek, és akkor nő azok, ha okos, elég okos, akkor azok közül választ, akik jelentkeztek, akik bejelentkeztek. Na most ehhez az kell, hogy kell tudni egyedül jól érezni magad. Az etikász látnak is. Mert pláne neki. Tehát, hogy állandóan őszinte akar lenni, és mindig addig tart egy végülis romantikus, erotikus kapcsolat, ameddig jó, ameddig friss, akkor leírja a könyvbe is, hogy akkor az elég hosszú időkre nem lesz, mert nem jön össze. Hogy mondjam? Tehát ketten vannak. Tehát az egyik választják egymást. Elég könnyen, túl könnyen választják az emberek egymást. Azért túl könnyen, mert ebben a világban nagyon ritka azt a párt megtalálni, akinél tudod, hogy bizonyos krízis helyzetekre, ami lehet egy gyerek, lehet egy rák, lehet egy bármi, hogyan fog reagálni. És igazából ott a szakító próbálja. És addigra már benne vagy nyakig, és a nő azt mondja, hogy hát én nem fogok elválni, mert nem tudok elválni, mert nincsen annyi fizetésem, nem fogom tudni egyedül a gyereket is föntartani, meg még eljárni dolgozni is. Sokkal könnyebben meg tudja a férfi tenni, és itt jönnek be ezek a tűszúrások, és akkor most a híd alá visszamegyek veled. Igen. Mert hogy van az a nő, akiről beszéltünk a Rékával is, hogy a nők tudnak a leggonoszabbak. A leperelem rólad a zoknidat is. Megmertél sérteni? Lett másik nőd, mert tőlem nem kaptad meg azt, amire én nem vagyok képes? Nem tudjuk kinyitni a házasságunkat, nem tudunk fölvállalni bármit?
Te elmertél menni, megmerted élni önmagadat? Megmerted élni a vágyaimat, amit én nem tudok teljesíteni? És ez oda-vissza, férfinő oda-vissza, nemtelenül beszélek, és itt jön a bosszúm, és egy nő le fogja perelni a zoknit egy Azt jobban csinálja. Azt jobban mert csinálja. Egy nő, ha megvadul, onnantól kezdve a legkegyet, ugyanúgy, hogy teremteni tud, elpusztítani a leges legjobban tud. Tehát jobban, mint a férfi. Jobban, mint a férfi. A férfi baltával tud. Baltával tud. Tehát ez a baj, hát ezért van a fizikai, a férfi részéről, mert nincs eszköze. Pszichológiai, jogi, meg nem ravasz. Nem elég ravasz. Első fokon, hogy hazudjon, meg nem az jó, de az nem ravasság, azt tudják. De nem igazán ravasz, tehát nem tud több lépésre előre lépni. De egy fontos az energia. Szóval a fosos házasság az a problémám volt a Rékás, ahogy hívják. Nagyon egyet értettetek, és bizonyos szempontból 38 éves házasság az már fosos. Tehát. De az is van, hogy nincs mindenkinek annyi életenergiája, hogy újra kezdje. Még hogyha... Hogyha a szövetséget kötsz, és mi van, ha a szövetségben maradsz benne, és közben a másikkal őszinte vagy, és azt mondod, hogy nem csak fosol, azt mondod, ez vagyok én. És a másik kezébe le tudod tenni azt, hogy ez vagyok én. Na jó, csak emberek vannak, és a másik az erre nem fogadóképes és kész. Tehát ezt is el kell tudni fogadni. Hát mint ahogy a poliamor... De amit, akkor fos házasságban vagy, mert önmagadat sem tudod. Ki kezdte el? A Réka kezdte el. Réka azt mondta, hogy hát jó, oké. Okay. Ez ugyanúgy, mint az Ani, akinek már az elején megmondta a náci, később kiderült narcisztikus férfi, hogy hát ő neki azért vannak, neki annyi igénye van, hogy ebből lesz még érdekesség. Az Ani azt mondta, hát jó. Na most nem normális, ha valaki őszintén azt mondja, nekem meg nem jó. Váljunk el. Érted? Tehát ahhoz a szövetséghez, szövetséget két felnőtt, önismerettel rendelkező ember, hányan ismerettel rendelkező ember van? Tehát, szóval az a probléma, ezért hogy... Ezért fos a házas, tehát ezért fos birodalmaztunk. És bocsánat, hogy belejöttem, de ezért fos birodalmaztunk, mert egy olyan szövetségben marad egy csomó ember, ahol fosik felvállalni magát, fosik attól, hogy megbántja a másikat, fosik az egésztől, az egész, tehát hogy még csak el se kezdi transformálni valamivé, mert hogy ugyanolyan egyébként sem maradhatna, mint az elején, hiszen eleve nem, egy eleve csomó nem. Behatás van, az idő telik. Tehát, hogy egy csomó. És akkor mennek a fos birodalmak, amiket építenek, és lesz negyedik autónk is, drágám, és lesz második nyaralónk is, ahol majd dugom a Klárit, akiről te neked nem mondok semmit, de egyébként ott fogom dugni. Tehát ezek a fos birodalmak, amiket már... És a másik onnantól kezdve veszik el a szövetség is ebben, hiszen begyártod magadnak, én, mint Luisa, ha Károllyal dugok, akkor begyártam magamnak, hogy, és nem mondom el, akkor begyártam magamnak, hogy te hétszentség nem leszel a szövetségesem, hiszen úgy kezeltelek, hogy nem mondom el, hogy ki vagyok én, és nem adom a kezedbe a választás se. Nem kezelek egyenlőfélnek, nem lehet szövetség, hiszen beléd fogok szállni ezerrel, hogy te nem vagy elég jó nekem, és nekem az kell. Na most itt helye van annak, amit mindenképpen el akartam mondani, hogy tehát miközben nagyon vigyázok, hogy azt mondjam, hogy szerintem, és hogy hozzátegyük, hogy én hozzátegyem az én történeteimhez, hogy anekdotikusak, semmiképpen nem merném őket általánosítani. Azért az ahogyan ebben a négy videóban én sokat tanultam. A Réka egy nagyon messzi bolygó tőlem, de kurvára érdekes. Tehát a Star Trek analógiát hozzuk, akkor érdekes volt oda menni, és körbeállni, milyen az atmoszférája, és hogy miből élnek, meg hogy gondolkoznak. Az Adi nem, az nagyon, az mondjuk te vagy a legracionálisabb, mindent itt dobozolsz, szóval Rékának nem is tetszett. De hát nyilván azért beszélgetünk mi, mert te ilyen dobozolós vagy, még meg nagyon dobozolós vagyok, tehát struktúrákat keresek mindenben. Tehát egy humility, egy alázatosságot jelent szó szerint, de én inkább azt mondanám, hogy sebezhetőséget érzek ebben az egész helyzetben. Tehát most három nőről
Kurva érdekesek. Tehát ez jó, hogy nézik azok a nők, akik ebben a helyzetben vannak meg minden, tehát a legérdekesebb a férfiak. Mert ennyire belehallgatni, megbeszélni aztán, meg előtte a nőkkel, ahogy ők beszélnek, ahogy ők gondolkodnak, hát, az egy élmény. Tehát az egészből én nekem ez maradt meg. Különösen Réka után mondtam, hogy nagyon érdekes volt, mindegy, ott mondtam valamit, de most az Addival együtt, amit ma hallgattam meg, ugye kiegyenlítődött egy kicsit az egész, mondta, hogy tetszeni fog, hát, ha tetszik, akkor tényleg tetszik, mert azért az Addiban is van egy struktúráló, tehát megegyezés, szövetség, stb., tehát amiben megállapodtunk, stb., elvek, értékek. Nem, hogy a Rékában nem lenne, csak az nekem bocs, mondtam kaotikus, nekem kaotikus, de megvan a maga belső logikája. Az egy bolygó. Tehát egy bolygónak megvan a belső logikája. A mindene. Tehát az egy nagyon komplett egész. Tehát az is, ezt én köszönöm. Tehát eleve azt, hogy ahogy én ebben az egész kiborító történetben belekerültem, podcastba belekerültem, az kár, hogy 3,3 percet néznek, vagy 3,5 percet néznek meg átlagosan az emberek ebből. Ráadásul még az Addi is csak 2 vagy 3-at nézett meg, és az a helyzet, hogy ezek ilyen fonatot alkotnak, egyre inkább ilyen fonatot alkotnak ezek a, és hát nevetséges, hát az embernek dolguk van más is, mint ilyen hülyeséget hallgassanak. Hogy például ezek a ti beszélgetéseitek, ezek nem csak az, hogy érdekesek, hanem vissza is hatnak. Tehát én elgondolkoztam maga, ahogy Addi is mondta, hogy én is elgondolkoztam magam, én is elgondolkoztam magamon, és egy kicsit áthelyeződött a hangsúlya a lelkifurdalásomnak, amit szoktam mondani a hosszú házasságommal kapcsolatban. Főleg arra, amit egyszer írtam is mostanában, hogy az, ami történt, az történt ebben az egész poliamória izében, meg szériál monogámiában sokkal értetőbb, hogy miért, de hogy főleg belegondolok akkor a lelkifurdalásommal, még gyakorlatilag még rá is haragudtam tulajdonképpen, hogy én vagyok szemét. Tehát hogy mondjam, akkor, amikor ott voltam, és én, akkor kellett volna sokkal többet adnom. Az alfa kapcsolatnak, ha tetszik. Tehát, ja. Azért érdekes dolgok. Itt írtam még fel, valamit felírtam. Ja, az energia, tényünk vissza, nem érzem, hogy teljesen vetted volna, mert megint elmondtad ezt a fosos dolgot, de ez, szóval hogy mondjam, hát azért az, hogy hát azért statisztikákat lehet írni, azért nem az a több van, aki ilyen nagyon külön utakat, és nagyon merész, és önazonos külön utakat jár, hanem hát állásában, nem tudom, 80%-a, azért, ami az azért sokkal több faktoros, mint hogy egy faktorból meg lehetne magyarázni. Tehát nekem a gyerekeim, anyja, feleségem az a legjobb barátom volt, és én szoktam neked mondani, hogy annál rosszabb, hogy nem, igen. De hogy szoktam neked mondani, hogy én a remete életed, én nagyon sokat vagyok egyedül, sokat olvasok, stb. Tehát amikor otthon voltam, akkor nem voltam elég oké. Okay. Ez a nagyobb bajom magammal. És a végén az voltam, tehát már tudom, hány évig, meg mit tudom én, a különösen nyugdíjban menetelem után már rendben volt. Sajnos hamar meghalt aztán, de ja. 8. dolog eszembe jut, hogy ti a falut utáljátok, hogy megszóltiteket. És van amerikaiaknak van egy mondása, a demokratáknak van egy mondásuk, hogyha if they go low, we are going high. Ti meg lefosozzátok az összes többieket, a hát eléggé döntő többséget. Na most, ez nem elegáns. A múltkori posztom értelmében nem elegáns. Mert ha ők tudatlanul, empátiátlanul úgy viselkednek veletek, ahogy viselkednek, nem biztos, hogy ezt teljesen vissza kell adni. Szerintem mi nem utáljuk a falut. Nem, rosszul az utána. Nem érted, te nem érted, de mire gondolok. Lenézzük. De ne haragudj.
ez, ahogy ott együtt lefosoztátok az összes többi embert, akik valamiért együtt maradnak, nem feltétlenül azért, amit ti kitaláltok, az megítélés, ez olyan fajta szintén nem fair megítélés, és én most megvédem magamat is, meg nem teljesen védem meg. Ott a fososságon meg minden. De azért, hát már bocsánat. Átfordíthatom, hogy azért érzed ezt ennyire, hogy meg kell védened őket, mert te is ugyanez voltál, és nem vállaltad föl önmagadat? Persze, mondom is. Na de én, tehát hogy mondjam, tehát nem, akkor nem ment át, de még egyszer nem mondom át. Én értem, meg átjött. Egyáltalán nem lenéző ez, legalábbis én nem így élem meg, hanem roppantul bosszantó. Inkább bosszantó. És főleg onnan bosszantó, amikor, és a Réka példájával jövök, amikor ez az olasz szerelme volt, hello, újra nyissunk, 25 év után megkereslek, van egy lezáratlan ügyem, de találkozzunk, de ez, és utána a fosás az, amikor visszatáncol, mert a valaki az kirántaná a szőnyeget valahogy alóla. A fosság szerintem az, amikor ez az ember nem tudott se egyik nő elé se állni, és azt mondani, hogy nézd, ez az ember fontos. 25 év után úgy hozza a sors, hogy itt leszek, fontos. Úgy érzem, hogy fontos. A másiknak meg azt nem tudtam mondani, hogy hiába érezek nagyon fontosnak, én most fel fogom adni magamat, fel fogom adni a kettőnk ügyét, fel fogom adni azt, amit én itt láttam, mert annyira fosok ettől a nőtől, hogy mit fog velem csinálni, hogy visszafosom magamat oda, jó? Köszi! Ez a jó, valószínűleg itt nem tudom, nem lehet, hogyha más szót használna. Hát, hogy mondjam, ez azért... Réka azt hiszem puha pöcsöt használt. Hát, az se rossz. Na, tehát... Mert a nőkre is igaz. Hát most a puha pöcsöt, azt most a nőkre mondod. Tehát... Segíts szót találni. Nem segíts. Tehát azt akarom mondani, hogy maga a gondolat az, ugye, egyszerűt mondok. Ugye vezetőknek is szoktuk mondani, meg gyerek is, amikor csinál valamit, hogy, és nem jól csinálja, akkor arról kell beszélni, amit nem jól csinál. Tehát nem őt kell megbélyegezni, hanem azt kell mondani, hogy nem a falut, a falu megbélyegez titeket, és ti is megbélyegzitek, tessék, megbélyegzni. Ti is megbélyegzitek a falut. Jó, oké, egyébként megértem, csak, hogy mondjam, mivel veled beszélgetek egy... Tényleg különleges esettel, amivel én találkoztam eddig, és annyira logikus, annyira szépen felépített meg minden az egész, hogy nem nagyon tudom azt mondani, hogy, sőt, nem is akarom azt mondani, hogy nem jó, amit csinálsz, nincs igazad, sőt, az ellenkezőjét szoktam mondani. Ugyanakkor... Nem tudom, én nem érzem ezt, hogy... Visszamegyek. Sok faktoros dolog, az ugyanaz, mint az egy faktoros. Nagyon sok faktoros. De ez olyan, hogy... És akkor most megint visszamegyek ez az olasz fiúhoz. Tehát amikor ott van egy nő, B a Réka, jó? Tehát van az alfa kapcsolatának a srácnak, és van a B a Réka, akit ő önszántából megkeres 25 év után. És azt mondja, hogy szikra lobbanj. És a szikra lobban, és egy olyan nő, aki önazonosan él, ilyenkor az összes belső szervét kiteríti eléd az asztalra. És ő odaadja magát. És a férfi erre azt mondja, hogy várjál, itt most van egy másik nő, aki már nem adja így magát, de hogy kurvára félek, hogy ez el fogja törni a lábaimat, ha én oda megyek mégiscsak hozzád, hiába itt a nagy ezoterikus nagy megértés, amit az alfa kapcsolatom mond, érzem, hogy ez lesz, nem kockáztathatok, visszapakolnád léci a belső szerveidet, és akkor én itt se vagyok. Köszi. Ez nem egészen ugyanaz, amiről beszélünk, mert én azt mondom, hogy a házasságok konkrétan a házasságok nagyon nagy részében
valamiért meg lehetne tudni, ha itt tudnánk velük beszélgetni, hogy konkrétan ki miért maradott. Nincs annyi energiája, nincs annyi pénze, a gyerekek miatt, stb. Ez az olasz srác, meg ez... Tehát, jó, akkor finomítok. Tehát mi azokat fosoztuk most így, és fosbirodalmaztuk. Maradjuk a bélyegzésnél. Jó, legyen. Szóval mi azért fosoztunk, azért bélyegeztünk. Ez nem bélyegnek. Én nem... Maradjuk a fosztán. Jó, te amit akarsz. Hát most nem, te posztkasztod végül. Azért fosoztunk, mert hogy elindít valaki egy dominósort. Nyilván te játszó partner vagy ebben, mert te is fölpakolod a dominóidat, és ez a valaki valószínűleg egy nem felnőtt, hanem lehet, hogy kamasz. Akár nő, akár férfi. És azt mondja, egyébként nem érzem jól magam azzal, akivel vagyok, veled sokkal jobb. Indítsuk el ezt a dominósort, kurva jó, nézzük meg. És otthon se szólok, hogy elindítottam egy dominósort, ne jobb, ha nem tud róla, hiszen monogám vagyok. Ezt vállalom a falu és a világ előtt, hogy én a monogám. És itt most bejön az is, hogy a monogámia az egy hülyeség szerintem, és most csak azért van ennyire nagy hangsúly rajta, mert kurvára transzparensnek kell mindenek lenni, mert itt van már a Facebook, itt van a izé, már mindenki ismer mindenkit. Egy csomó minden jön, ami kilövi a lehetőséget, hogy titokban ne legyél monogám. Tehát, hogy itt előbb-utóbb mindenki derül, és a falu fog megköpködni, hogy nem vagy monogám. Az a falu, aki egyébként szintén valószínűleg nem monogám. 80%-ban. Jó, ez az... Jó, oké, fogadom. Jó, oké, veszem, mond. Tomá. Mondom, ezek ilyen... De figyelj, játsszuk le. Jön a két szempár, nem tudom. Uh-huh. Adri mondta a két szempár. Jön a két szempár. Uh-huh. Most komolyan, akkor az a két szempár jön, és esetleg itt isztok egy kávét, vagy nem, még oda se nem, tehát a munkahelyen, tehát ott semmi, jön a két szempár. Most komolyan, hát hogy kezdődött az eredeti házasságod az Alfával? Hát az is egy ismerkedés volt, nem tudtátok, hogy mi lesz. Tehát hogy mondjam, ott is volt egy delta uh-huh. idő, egy hónap, két hónap, volt egy három év. Uh-huh. Ugye? Uh-huh. És akkor a harmadik évben, vagy a harmadik hónapban derült ki, hogy hoppá, ez olyan, aki fontos nekem. Uh-huh. Addig csak két szempár volt, két szempár mögé került egy arc, került egy figura, stb. Tehát nem életszerű, hogy két szempárt megmondja párodnak. Hát nem tudom. Tehát inkább hazudsz annak, akivel szövetségben vagy, és akire azt mondod, hogy az életedet rábíznád, és ő is rábízhatja a tiedet, rád bízhatja az övét, tehát hogy ilyen szövetségnek kell lenni, és inkább neki hazudsz. De ez maradjuk ennél a dolgnak. Jó. Két dolgot csinálok, ugye ezt mondtam neked, hogy mit gondolsz, az annyi mindent gondolhatsz, de csinálni csak egy-két dolgot csinálhatsz, nem? Igen. Hát van két opció van. Elfogadja, nem fogadja el. Igen. Hát ezek ilyen, amit ilyenkor mondasz, ez az ought to be, tehát a Zayn és a Zollen. Te a Zollen mondod, én a Zayn-t mondom. Szerintem a Zayn az, hogy egy éve vagytok házasok, még szellem is van meg minden, és akkor egy-két szempárt megmondasz, és akkor azt mondja, hogy menj a picsába. Tehát a férfi... Na várjál, egy nőnél a két szempár, az sose a két szempár. Ezt kihagytuk a matekból. Az egy csíra a kezdet, nem mondjad. Van olyan nő, aki azt mondja, hogy hú, itt a két szempár, meg hozzá a biceps, hát ezt nézzük meg, de a nőknek nagyon nagy része azt mondja, hogy jó, hát itt van ez a két szempár, láttunk már karomvarnyút, ez le kell valamit tenni az asztalra, és ez a le kell valamit tenni, az valakinél ez kell lerakni az asztalra, mert hogy ő arra mozdul, és vannak az olyan nők, mint az Adri, mint a Réka, mint én, hogy itt kell valamit lerakni. Tehát az, hogy mi még kávézunk, az még nem jelent semmit. A két szempárral. Még nekünk se. Ott valami olyannak kell elindulni, ami
tartós, folyamatos, és innen olyan összekapcsolódás jön létre, a Rékával ezt is beszélgettük. Tehát, hogy hiába van nekünk puncink, az bizony nem nyílik ki minden faszra. Most ezt így mondom, mert hogy előtte itt kell olyan dolgokat csinálni, meg itt, hogy az nyíljon, mert arra a legutolsó kurva is képes, és ő képes rá, és minden elismerésem, hogy ő képes enélkül, meg enélkül puncit nyitni. Csak pénzért. Az, ami elképesztő. Na jó, akkor van egy másik újabb reframing. Figyelj, egyébként ebbe a etika szlagba is megvan, hogy a barátság és a szerelem az egy intervallumon van. Az egyiken van a barátság, a másik póluson van a nagyon nagy, az ő romantikus szerelem, tehát a romantikus erotikus okay. szerelmet érti. Na most, ha azt vesszük, hogy ettől azért egy picit eltávolodunk már e felé, ugye van egy barátság nő és férfi között, kicsit eltávolodunk ettől, akkor ilyen értelemben mindenki poliamor. Hát mindenkinek vannak jó barátjai, azonos neműek, meg nem azonos neműek, akikkel olyan a dolgokat megbeszél, amit mással nem beszél meg, az ott esetben kérdés semmi az, fizikai. Hogy bemered-e emelni a szövetségedbe? Tudod azt mondani Károlyként, hogy nézd, Réka, nekem van egy olyan nő, akivel együtt akarok tölteni 2 hetet a tengerparton, mert ez nekem fontos. Na, ez amit itt elválik a gondolatunk. Tehát én ezt azt gondolom, hogy ez, hogy mondjam, ennek nagyon könnyen megvan az a válasza, hogy jó, oké. Akkor már mediátort is hagyjuk ki, hanem rögtön váljunk el. 2 hét lát, bassz meg. Tehát, hogy mondjam, azért Adri is elmondta, hogy még talán ma is van, aki komolyan veszi azt a holtodiglant. Kockáztatsz valamit, amit fontosnak tartasz, egy nem tudod még, hogy milyen ér. Tehát én azt mondom, kell lenni egy olyan, jó, a Réka szerint, meg de szerinted nincs ilyen. Tehát az első, amikor itt fönn megjelenik Nem, ez az, amit fontosnak tartasz, ez azért tartom fontosnak, mert vele vannak gyerekeim, és ott van egy szövetség. Hát még szerződést kötöttem vele, még nem tudom, még az ilyenkor derül ki, hogy lesz-e szövetség, vagy nem lesz szövetség, de szerződést mindenre kötöttem vele. Emberi szerződést. Most nem is a templomi szerződést, ez emberi szerződést kötöttem. És az emberi szerződésben az is benne volt, hogy elméletileg nem csaljuk meg őket, nem? Nem elvileg volt benne, hanem nagyon komolyan volt benne. És elkezdtük megszegni a szerződést, és utána azt mondjuk, hogy megszegjük a szerződést 50 ponton, de magát a szerződést azért nem rúgnánk föl, és én nem szólok a másik kérdésre. Most itt, jó, de van egy, most én mondok egy másik ilyen intervallumot, hogy az embereknek a, hogy mondjam, a szex erotika, és ez egész, ami körül ez az egész forog, mert azért a poliamóriáról szóló ethical slut, azért a szexről szól, és a poliamóriáról. Tehát a poliamória az a szexel kapcsolatban jön fel, aztán mást is jelent, de, hogy mondjam, a szex hozta, hogy ezt el kell nevezni. Tehát nem a Carrefourról, meg a madárlesről kezdték el nevezni, azt hívjuk poliamornak, hanem az lett, aztán ez kitágult, mert 1990-ben valaki koinolta ezt, aztán nem olyan régen. Bocsánat, az irodalmat hozom most már nem a saját, ez már irodalom. Okay. Tehát aztán nem kell elfogadnod, de én elfogadom azt, amit te mondasz, hogy tágabb. De hogy az ebből indult ki, és ez volt a gyújtó zsinór, ami elindította, az, bocsánat, hát azt meg Google, meg mindenből, amit olvastam, ez teljesen triviális. Azt beleértve, hogy kitágult a szeretet felé kitágult. A szeretet felé kitágult. Mert ott van valahol a barátság és a szerelem között, a romantikus, erotikus szerelem között, valahol ott van a szeretet. És én azt gondolom, hogy tehát kötöttem egy szerződést, és igen, haladok arra felé, hogy megszegjem, de ez egy energia dolog, tehát ez megy föl, de az még itt van. Tehát azt, én azt tagadom, ha tetszik, és nem azt mondom, hogy én szerint működtem, de azt tagadom, hogy nincs egy delta, amikor eléri azt a küszöböt, az a kezdődő a kapcsolat, még nem tudod, hogy mi lesz, az elér egy
olyan szökési sebességet, amikor, na, amikor onnantól kezdve. És azt már ott onnantól megint együtt egyetértünk. Tehát az az érdekes, hogy a minden beszélgetésben van olyan, ami kicsit reframe-elem, akkor egyetértünk. De az, hogy az első pillanat, ez nem tudom. Tehát ezt lehet, hogy meg tudta csinálni a Réka, mert neki ennyire fontos ez az egész terület. Az emberek nagy egy részének, ugye van az aszexuális ember, hát van már, ennek is van már, az LBGTQ pluszban már az aszexuálisok is benne vannak, meg hát van a nagyon erősen, aki egy nagyon erős drive-ja van, hogy a szex. Hát ez egy intervallum, tehát nem is, valakinek nem annyira fontos, hogy ezért felrúgjon nem csak gazdaságit, barátságot, stb. Tehát gyerekeket, stb. Tehát azért mondom, annyi szempont van, hogy erre így kimondani, hogy mindegyik, aki együtt marad és megcsalja egymást, az alja, az a Dante poklának a 9. bugyráig kell lelökni. Nem, csak nem önazonos, mert hogy ki az? Hányszor nem vagyok? Végighazudja. Figyelj, és akkor a munkahelyeden, ott egy rossz munkahelyeden, ott rögtön mindig megmond az igazságot, a barátodnak mindig megmond az igazságot, a főnöködnek megmond az igazságot, egyszer meg lehet. Tehát hogy mondjam, az önazonosságunknak azért vannak olyan korlátai, amik a survival, tehát a survival-lel össze kell hozni őket. A munkahelyed az mindig fölötted lesz, mert ő ad pénzt. De itt egy olyan energiarendszerben vagy, ahol elméletileg pír vagy. Nem. Amikor az egy 2-3 éves, amikor kezd veszélyes lenni a dolog, akkor az már egy sokszálú valami. És sokfaktoros valami. Hogy mondjam, én az a vicces, hogy tulajdonképpen az elvekkel egyetértek meg minden. De, vagy sok mindennel egyetértek. De azt, hogy nem, pontosan érted már, hogy nem mondom el még egyszer. Visszatérek oda, hogyha egy nő kilép, az nagyon nagy valószínűséggel nem szexuális jellegű a kilépés. Erre a nagymamám azt mondta, ahhoz nagyon-nagyon nagy aranyfarkúnak kell lennie, és nagyon nagy dolgot kell letenni az asztalra, hogy én egyáltalán rámozduljak, mert hogy láttam már karonvarnyút. Ez jó. Ez jó. Visszamennék az aszexuálisokhoz, és ez olyan vicces. Elküldtél nekem egy videót, egy tüntetéses videót az aszexuálisok. Igen, néztem, ami a... És rájöttem, hogy szerintem akkor aszexuális vagyok én is. Mert hogy nem bárkivel, nem a mindig, nem a bármikor. Hát ilyen nem... szempontból mindenki az. Hát igen, de hogy ők úgy mondták azt el, mintha ez nem lenne egy tök normális dolog, hogy összehangolódás kell, hogy nem attól leszel kanos, hogy és most a nőknél, mert hogy egy férfinak vizuális inger sokszor elég, de hogy egy nőnél, hogy ahhoz, ahogy a nagymamám mondta, hogy tényleg egy kurvára le kell tenned valamit az asztalra, és lehet, hogyha elmosogatsz, azt fog a legjobban beindítani 2 órával utána, hogy úristen, majd nagyon férfias volt, hogy elmosogattál, és hogy így azt a... Na, akkor most kapjál el oda bent, amíg a mosógép megy. Na most ebből egy nagyon érdekes dolog jön, amit mondasz, hogy a férfinál a külső is, akár a külső dolgok is. Uh-huh. Itt jön az, megint visszatérek az én humility-mhez, ami a 3, a 2 Réka és 1 Adi videóból következik, hogy hát a férfiak ennél sokkal felszínesebbek szerintem. Nem tudom, ez valószínűleg anekdotikus alapján magamat gondolva, és még sokkal. Tehát ez ez a mélység. Ahogy mondtad, te mondtad, elszaladnak. Tehát ez, és itt vannak ez, a buhapöcsök és a fosbirodalmak. Oké, hát majd keresd meg a kemény pöcsüt, akkor jó van. Tehát, igen. Nem, ez nem kemény pöcs vagy buhapöcs, hanem hogy ennyire nem fontos. Ez egy más dolog, ez egy más dimenzió. Ez más dimenzió, Ágnes. Ez más dimenzió. Tehát annyira ebbe a dimenzióba gondolkodsz, hogy minden csak ebbe tudsz elhelyezni. De hát én nem vagyok a szexuális, egyáltalán nem, de mondjuk egyre a szexuálisan vagyok, nyilvánvalóan, vénfasz, de hát mindig, hogy mondjam, az egy őrület. Tehát az a szerelem, ami megérinti az embert, egy őrület. És abban olyan jó, utólag megemlékezve,
van egy felszabadultság az én világom felé, az egyedül léttel, stb. Ez már ez nagyon anekdotikus, és csak magamra mondom, de azt akarom mondani, hogy abban az őrületben, amiben a visegrádi, ha már lejön, meg mit tudom én a hegyről, magam helyett nyilatkozom, hát baromi sokat nem akarok, sokáig nem akarok lenni. Nagyon élvezem, de nem fog 3 évig tartani. Megőrülök tőle. Tudod, hogy én ott az elkaptam azt a pillanatot, és én ott be is sírtam egy kicsit. Tudom, mondtad. És azért, mert én ugyanezt élem meg, attól függetlenül, hogy nem mondom meg azt, hogy a Visegrádot lehozzuk, de hogy én megéltem azt a házasságomon is, hogy azt mondtuk, hogy figyelj, mi lenne, ha külföld? És akkor azt én végigcsináltam, az utolsó pillanatig végigcsináltam, és telefonkártyát rendeltem külföldről, és beregisztráltam, és kipofáztam a LinkedIn profilomat, mert hogy ez a le lehet gördíteni a Visegrádot a hegyről, ez azt jelenti, hogy egy nőben, ha egy olyan férfi van mellette, nem kell vissza, és ez tök jól mondta Réka, nem kell, hogy viszonozd ezt a szerelmet, hanem azt kell megérni, hogy egy ilyen teremtő energiát be tudsz hívni, és a nő elkezd teremteni, és az a Visegrád fél perc alatt len lesz a földön, és én 2 hónap alatt kivittem volna a családomat cakkumpúder úgy, ahogy van, hogyha a férjem nem mondja az utolsó pillanatban, hogy mégse. Hát ezt nem tudom, ez is nagyon anekdotikus. Ez nagyon fura egyébként. És ez, hogy ha egy nő tényleg ott van ebben a szövetségben, emocionálisan, bárhogyan, és tényleg megéri ezt a szerelmet, akkor bármit megteremt neked, ha így van. És nem úgy, hogy léces főzdén már, léces mosogassál már, légy szíves akkor izé, mert én dolgozom. Légy szíves, hozd már el a gyereket, légy szíves, mert én dolgozom. Hanem onnantól kezdve, hogy egy nőnek pírja vagy, és megélitek ezt a közös erőt, és tényleg egy nő arra vágyik, hogy szeressék. És ha ez megjön, hogy szeretik, de ez nem azt mondom, hogy szeretlek, hanem tényleg igen, szeretik, igen, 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 akkor igen. A nő olyanokat teremt, amiről addig csak beszéltél, hogy igen, szeretnék egy hatalmas vidéki házat nagy konyhával, szeretnék egy border collie kutyát, szeretném, hogyha a gyerekeink falun nőnének föl, szeretném, hogyha elmennénk az El Camino-ra egy hónapra, és ez mind lehetséges. Egy nő azt mondja, oké, nézzük meg, hogyan lehetséges, hogyha ez iszonyat nagy szeretésben van, akkor ebben a társad, és segít teremteni, és nem azt jelenti, hogy ő lesz a férfi, hanem ő a férfinak ezt a dobozos részét, aki azt mondja, hogy és csak így lehet menni, mert így, a nő egyből tudja a kis energiautakat, így nem fogunk tudni menni, kicsit el kell hajolni jobbra, ott balra, ott lefordulunk, ott izé, erre kell figyelni, arra kell figyelni, mert egy nő kurva jó projektmenedzser, kurva jó stratéga, jobb, mint na egy most, férfi. Na most itt ez egy érdekes pont megint, mert azért azokban a kommentekben, a FB csoportban nagyon sok férfi keserűséggel mondja, hogy azért a nők se ilyenek ám. Tehát mint, ez mindig előjön, ez megint csak egy, én ismerek ilyen nőt. És akkor ott kell maradni a Kósbirodalomban az ilyen nő mellett, igen. Nem, de hogy mondjam, azt mondanám, hogy meg kell nézni ezeket a videókat. És el kell rajtuk nagyon gondolkodni, ez legtöbbször, hogy milyen ez a nő, milyen nőt kell keresni. Ismerek ilyen nőt, nem egyet. Hál' Istennek. Szerencsém is volt. Nem tudom, tehát ez az, amit mondok, hogy én nagyon sokat tanultam ebből, nem csak az, hogy rám vonatkozóan, de hogy gondolkoznak a nők. Ezt nem tudjuk. Ez egy közhely, hogy tudod, a Jean-nek mondják, hogy építsen egy hídat innen Párizsból New Yorkba, és akkor azt mondja, hogy tehát ezt gondolod, de milyen... Ismered a viccet? Igen. Igen. Jó. És akkor ez nem megy. És akkor hát egész életemben arra vágytam, hogy megismerjem, megtudjam, hogy gondolkoznak a nők, és azt mondja, Gina,
Hasonlós. Két sávos legyen, vagy négy sávos. Na most ezt én mindig azt gondoltam, és egyébként praktikusan elég jól is alkalmaztam, hogy nekem ez akkora probléma nem. Nem akkora, ez most ez a, akkora probléma nem, ez a izé beszél így a Yoda. Na, hogy és mondom, nem megértve teljesen, hogy hogy gondolkoznak, nyilván, azok a nők, akik érdekesek lehetnek, meg tudtam találni őket, akiket kellett, de azért más meg is, megértve is. Tehát, hogy már megtudni egy kicsit jobban, hogy mi van mögötte, micsoda mélységek. Most meg a férfiak, de a férfi nem fogja idáig eljutni, szerintem hát az aztán igazán ritka, aki ebben valamit tud kezdeni, és nem pulpöcs ebben a fogalmazásodban. Mert jó, ezt elmondta, igen, elmondta Réka is, hogy meg te is, hogy nem kell hozzá, de hát azért akkor nem pír. De, mert hogy én szeretem magamat, és ehhez hozzá tud járulni. Tehát én nem azt, tehát hogy most képzelem, milyen lenne, hogyha te elkezdenél álmodozni, hogy tökre jó lenne egy, nem tudom, 12 tornyos kastély, mert te erre vágysz. És neked azt mondanám, és te napokon keresztül, ú, de jó lenne, de egy férfi nem tud hirtelen tovább lépni, és egy nő, ha meghallja ezt, és azt mondaná, de Máriának, hogy 12 tornyos kastély, és ott összeköltöznénk, a Mária meg azt mondja, hogy jó, akkor már is mondom, hogy milyen területeket nézzünk meg, ahol akkor 12 tornyosat lehet. Tehát, hogy a nő fel tudja venni a ritmust a férfival, és a férfinak is bele kell rakni a munkát, nyilván, de hogy a nő érzi ezeket a, hát ezt nem tudom máshogy mondani, ezeket a kis energiautakat, hogy míg egy férfi, mint egy hókotró így akarna menni, egy nő meg azt mondja, hogy legyél okosapám, itt kell leszállni, itt nem hókotróval, ott lóval, ott gyalog, és oda fogunk érni. És a puha pöcs az ott kezdődik, amikor felfested ezt, és akkor Mária már elkezdi tervezni az útvonalat, megvan a költségvetés, azt mondja, hogy Miklós, amikor azt mondod, hogy fogod a kezemet, akkor robbantunk, és te azt mondod, miután egy nő ebbe beleérte magát, oké, ez a következő stáció, oké, jó, meg levarázsoljuk a Visegrádot a hegyről, és te azt mondod, mégsem. Sőt, amikor azt mondod, hogy mégsem, és Mária, te igazából nem a feleségem vagy, hanem még házas vagyok, és akkor én visszamennék ahhoz a nőhöz. Na, ez a puha pöcs. Oké. Okay. Nehéz az élet. Maradjunk abszolút, ebben. És egy férfinak nem kell ilyen mélységekben lenni, mint egy nőnek, mert a nőnek ez a sajátja, hogy ilyen mélységekben van. Egy nőnek ez a sajátja, hogy ezt érzékeli. Egy nő nem azt mondja, hogy legyél ilyen mélyen struktúrált. Egy nő azt mondja, legyél férfi, és szeressél. Érezzem azt, hogy te meg a napot lehoznád, hogyha én nem fogom azt kérni, hogy hozz le a napot, de tudjam, hogyha nekem a napot le kellene holnap hoznod, akkor te ugranál. És én szeretlek annyira, hogy nem fogom azt mondani, hogy léces holnap akkor délre itt legyen a nap. Ha nem nézzük, akkor a 12 tornyos projektet. Még egy dolog. Tehát ehhez az egészhez, hogy ne hazudjunk, hogy azonosak legyünk mindig, ez tulajdonképpen a szabadság vágya. Ez így van. Ezt leírtam. Tehát most akkor ez egy szegmensben, mert azért nem sikerül mindenütt önazonosoknak lennünk, elvileg se, de mondjuk ebben elvileg lehetünk, ebben a párkapcsolati szegmensben. És ott a szabadságot akarjuk. És ez egy nagyon vonzó, egy 10 évig itt Magyarországon is azt hittük, hogy szerintem hosszú is volt, hogy belekóstoltunk a szabadságba. Jó lett volna, hogyha rögtön egyik után jön a másik. Nehéz a szabadság, azt akarom mondani. És ezt tulajdonképpen a Réka is elmondta, és te is mindig elmondod. Ez így. Tehát a szabadság, az őszinteség, az igazi őszinteség. És ha van tudásod,
ha van ehhez egy pici tudásod, és azért vágtam a szabadba, mert Jó, hogyha a szabadságvágyad van, és tudatlan vagy, akkor könnyen hiheted magad szabadnak. A legnagyobb béklyókkal is. Oké. Úgy Na, is. az igazi Úgy is. szabadságról beszélek, tehát... Oké. Tehát, hogy ha igen, mert sokan azt tévesztik össze, és ez, szerintem ez is a fos birodalom része, hogy azt mondta, hogy ide visszatáncok, majd kurva jó, el vagyok fogadva, szeretve vagyok, szabad vagyok, a maga tudatlanságában, mert közben meg rohad le a lábad. Vagy, tehát, hogy a láncok már bevésődtek a csontodig. De neked az kell, mert az a komfortos. Hát akkor menjél. Meg hát az van, hogy valószínűleg vannak, hogy mondjam, nők is vannak, akik nem érik meg ilyen mélyen az egészet, valamit rosszul éreznek, érzik, hogy valami nem stimmel, de nem vág ennyire be a csontjukba, elhessegetik, vesznek valamit gyorsan, van az a pénz, amiért nem lépnek. Elmennek a kozmetikushoz, stb. Tehát, hogy mondjam, azért egyre több felszínes férfi és felszínes nő van. Tehát, ezt a Roli is szokta mondani. Ahogy a férfiak ugye kamaszok, hát a nők meg bakfisok maradnak elég sokan. Nem mondtam azt, hogy mindenki föl van nőve a nők közül se. Tehát, hogy ez Nem. így van. Ugye? És ez, Tehát... amit a Roli is mondott, hogy ha nem vagy önazonos, akkor elkezdesz futni, elkezdesz vásárolni, elkezdesz olyan tevékenységeket csinálni, amivel csak így elvonod. Rossz célért kezdesz el Igen, futni, ugye? ez Nem, mint a minél Roli, tehát... nagyobb zaj, hogy ne Igen. kell magamra figyelni, hogy nekem Igen, lábaim igen. vannak valójában, Vagy de azért sielni. én ott táncolok a cirkuszban, a Fos Birodalomban, mert hogy... mert miért? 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 Igen. Miért? Igen, hát, hogy mondjam, nem nehéz a csöndben, a látszólagos nyugalomban, ott bejönnek a gondolatok. És Kelteni találkozom kell zajt. magaddal. Igen. Az Igen. kemény. Ez Kemény. kemény tud Találkozom lenni. magaddal. Igen. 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 És És hát az erre emberek, igen? mondtam azt, hogy akik azt mondják, hogy milyen kurva szerencsés vagyok, hogy egy legyenek szívesek cserélni velem 2-3 napot, amikor este 9-kor itt vinyogok egyedül, hogy nem szeretnék ennyire találkozni, nem is az, hogy találkozni magammal, hanem hogy ez egy nehéz út, és tök jó, hogy ezt csinálom, és tök jó, hogy ezt választottam, és már nincs visszaút, ezt egyszer beveszed a kék kapszulát, nincs visszaút. És nem vagyok meggyőződve, hogy amikor bevettem azt a kapszulát, hogy nem tudom, hogy az döntés volt-e, szabad döntés volt-e. De várjál, most érdekes dolog ez, ugye ezt most hallgatják itt a Facebook csoportban, mint olyan hölgyek, akik hasonló helyzetben vannak, de nem merik meglépni, nem tudják meglépni. Játszunk el azzal, hogy milyen skillek kellenek hozzá. Mihez? Miket kell tudni elviselni a robbantáshoz. Például olyan elmenetelhez, mint a tied. És legyen megbeszélted azokkal a hölgyekkel is, hogy ők ugye úgy érzik, hogy hát ha találtok közös skilleket, közös képességeket. Tehát például azt, hogy egy nagyon erős önismeret, amit te ugye fel tudsz mutatni. Tehát például így értem. Hogy mi volt még ezen kívül? Hogy ezek a nők felmerték vállalni a falu előtt is, hogy hosszú de ez fontos. Felmerték vállalni, hogy végig gondolták A-tól Z-ig, hogy a gyereküknek mi lesz a legjobb, és az nem biztos, hogy velük van. És akkor itt a salamoni példát hoznám a két nővel, aki összeveszett a gyereken, aki igazi anya, és az egyik úristen, az egyik azt mondta, figyelj Ági, 11 éves voltam, vagy 10 éves, amikor a gyerekem apjától elváltam, és ott hagytam a gyerekemnél. Ha az a gyerek nem fog engem keresni utána, azt én basztam el az előző 10 évben. De ez azóta is rám van tapadva. Azóta is minden nap beszélünk. Ugyanazt éreztem, ugyanazt hallottam, amit én élek át, hogy minden nap keres, vagy legalább minden másnap, hogy elküldi, hogy mi történt vele, hogy mi a fontos, ha tudok, akkor részt veszek rajta én is azon, ami fontos. És itt az egyik csaj, ráadásul nagy kamasz fia van, csak szünetekben találkoznak, mert hogy a gyerek már mást is, tehát hogy más is fontos.
és annyi a különbség, hogy nem 18 évesen engedte el a kezét, amit a társadalom nyom, hogy akkor fogod elengedni a gyereket kezét, hanem azt mondta, 10 évig úgy neveltem, hogy ezt a gyereket le nem lehet robbantani rólam. 14 évig úgy neveltem, hogy le nem lehet robbantani rólam. Meghozom ezt a döntést, el fogom neki őszintén mondani, azért nem tudlak magammal vinni, mert, vagy azért gondolom, hogy itt lesz jobb helyed, mert itt van az iskolád, a baráti köröd, a szobád, a nem tudom mi. Én, hogyha kiszakítalak, még az is szar lesz, hogy új emberekkel kell megismerkedned, új helyzet. Ugye most azt mondják, hogy minél kevesebbet sérüljön a gyerek egy-egy váláskor, és ez a környezetváltozás is többek között az. És onnantól kezdve nincs az az Isten, hogy le tudják robbantani rólam. Ez a gyerek pontosan fogja tudni, hogy stratégiai döntést hoztam az ő érdekében, és hogy nem szűnik meg a szeretetem. Aki még egyszer azt meri mondani ezeknek az anyáknak, hogy elhagyták a gyereküket, annak a sarkát összekötöm a bokáj, a csuklójával. Ezt ők lehet olyan is, lehet olyan is, lehet olyan is. Van olyan is, lehet van olyan, olyan is. Is, van olyan is. Én most ezekről a nőkről. Ez, így van. Élek, most, Marja, de azt mondom, azt akartam mondani ezzel az egész skill-lel, meg mit tudom én, hogy ez egy érdekes választás, válogatás, akikkel itt beszélsz. És tehát, hogy mondjam, olyan nem how to, meg mit, nem túl praktikusra venni a dolgot, de azzal, ahogy elmondják, hogy ők mit éreztek közben, meg hogy csinálták, azzal tulajdonképpen, mert arra is vigyázni kell, hogy fel kell készíteni az embereket, hogy energia kell hozzá. Energia kell a mínusz tízről való újra elkezdéshez. Miklós, nem csak pénz, nem csak pénz, nem csak pénz. Figyelj, nem ugyanannyi energiával rendelkeznek az emberek. Ezt már egyszer elkezdtem mondani, de ez egy fontos dolog. Ez fontos dolog, Ági. Csak annyiban vitatkoznék, hogy én úgy jöttem el, hogy a legnagyobb burnout közepén voltam, és azt mondtam, hogy ha most nem jövök el, akkor megdöglök. Igen, igen. Tehát itt nem arról van szó, hogy van-e energiád, hanem az, hogy túl akarsz élni. Itt életösztön kell. Itt életösztön kell, és azt mondani, hogy attól, hogy én eljövök, azt nyerhetem, hogy a gyerekemnek még legalább 40 évig lesz. Más kérdés, más kérdés. Én nem mondom, hogy fel kell lázítani az embereket, a családban élő nőket, de neked segített volna egy ilyen sorozat, egy ilyen beszélgetés sorozat, nem is az, ami eddig volt a poliamória, hanem ami most fog következni. Neked segített volna? Én nekem segített akkor, mert én a Kinga barátnőmnél ezt Kinga barátnőm, végig. Igen. Tehát, hogy ő elmert jönni, azt mondta, hogy ott hagyja a gyerekeket, ahol van szobája, ahol és ő megy el albérletbe, és ő vállalja azt, hogy neki kell rendbe szednie magát. Kinga barátnőmnek volt mintája, vagy ő az igazi? Ő mintatörő volt. Ő az igazi, ő volt a mintatörő. Ő a mintatörő volt, ő az úttörő mintatörő volt nekem. Igen, értem. És előtte, tudod, hogy még ki volt? Megvan. Még előtte egyet hallottam, és olvastam nagyjából. A VMN-en akkor futott be a Szentesi Éva, és iszonyat nagy szájú, iszonyat, nagyon szerettem az írásait, és ő többször mondta, hogy őket az anyukájuk elhagyta az apukájukra, a tesójával, és hogy ezért nagyon dühös volt az anyukájára. És azt mondta, hogy felnőttként már meg tudta érteni, mert hogy elkezdtek beszélni róla. És én nekem abban az volt a minta, hogyha én ezt meglépem, akkor azonnal beszélnem kell róla. Akkor azonnal beszélnem kell róla a gyerekkel, mert igen, ez volt még a másik minta, jóval Kinga előtt, és utána jött Kinga, és Kinga mondta ezt mindig, hogy mi a legrosszabb, ami történhetsz, az erdőben fogsz lakni, és mokust eszel. De szabad vagy, és önmagad vagy. És tudtam, hogy ennél többet tudok lerakni az asztalra, mint azt, hogy erdőben lakok, és mókust eszek. Jó, én az energia alatt én nem csak azt értem, hanem hogy van olyan szakmája, tehát hogy mondjam, tehát nincs is annyi pénze, de tehát, az Miklós, új kezdési energiája. Én 0 forinttal jöttem el. Igen, mondtad. Nulla forinttal, úgyhogy előtte
én magam fizettem magamnak a továbbképzéseimet, a félmilliósat, a 120 ezreset, és 39 évesen mertem azt mondani, hogy leülök, és ezt fogom tanulni, és azt fogom tanulni. Tehát ez a túlélő stratégiai skill. Ezt fogom csinálni. És annyira nehéz volt megcsinálnom az első tanfolyamomat, fél évig toltam, húztam, halasztottam, mindent csináltam, mert nem volt rá energiám, de azt mondtam, hogy ezt be kell tolni, ha a fene-fené teszik, akkor is. Nem azért, mert el akarok jönni otthonról, tehát akkor még nem fogalmazódott meg bennem az, hogy el akarok jönni otthonról, csak hogy magamnak saját, stabil, anyagi hátteret akarok teremteni, mert eddig mindent a közösbe toltam be. Értem. És fel kell készülni, fel kell készülni. Igen, és ott, ha egy nő, és úgy jöttem még el, úgyis az első munkahelyemnél, hát, nem tudom, 500 ezer forint volt a számlámon? És közben albérletet fizettem, és közben utaztam hetente, és minden héten csütörtökön vagy pénteken reggel már mentem, és vasárnap este vagy hétfő hajnalban jöttem vissza Pestre. Tehát, hogy még jobban megfeszültem, mint addig bármikor. És azt mondtam, hogy nincs más út. Tehát ez a kurva jónkra elmondják, hogy milyen jó erős vagy, miért. Nincs más út. Ha valaki túl akar élni, nincs más út. És ez nem energiaszint függő, hanem hogy túl akarsz élni, okay, vagy pedig okay, belesüllyedsz egy ilyen mártír szerepbe, és azt mondod, hogy jaj, de én nem tudok, de ez... Te tudsz. Ha akarsz, akkor tudsz. Ha nem akarsz, akkor még nem fáj eléggé. Vagy ezt szereted, hogy fáj. Oké. Okay. Oké, okay, értettem. Akkor erre nem lehet felkészülni. Nem. Igen. Erre csak azzal lehet, hogy azt mondod, hogy nincs mit veszítenem többet. Nem tudnak mit elvenni tőlem. Föladok mindent. Nem tudsz mit elvenni tőlem. Remény. Genyó leszek. Külön szeretném itt megköszönni az édesanyámnak, aki azt mondta, hogy egy állat se hagyná hátra a kölykeit. Neki külön szeretném megköszönni. Ugyanis hallgatja a kiborítót. Máshogy nem tartom vele a kapcsolatot. Mérgező szülők, felnőtt gyerekei. Igen, megbeszéltük. Ennek a filmának ez a vége. Na látod, ezt akkor lehet tőle tanulni. Hogy amikor megvan az, amit nem lehet tanulni, amit nem lehet felkészülni, és akkor, amikor megvan, akkor utána. Tehát lehet egyenesnek lenni, lehet magabiztosnak lenni, lehet önazonosnak lenni, és lehet nem félni. Nem félni, ott tanulsz meg, amikor már nincs mit veszítened. Nem, de most, hogy ez kvázi valamennyire konszolidált fázis, amiben vagy. Talán ebből lehet valamit tanulni. Tehát, hogy ne. Igen, tehát arra valamennyire fel kell, egy bizonyos ponton fel kell készülni, hogy leperegjen. Ezt beszéltük valamelyikben, hogy a falu lepereg. Tehát, hadd beszéljenek. Szóval. Ők a falu, tehát ezt tudják. Tehát. Az a baj, és itt igen? Kezdődik a fosbörödöm, hogy az a falu, akiket egyébként ugyanúgy megcsaltak, akik ugyanúgy félreléptek, akik ugyanúgy végig hazudják az életük. Érted? Tehát, hogy ez a bosszantó, és ezért fosbörödalmazom le én is őket, mert hogy bazd meg, te beszélsz onnan, aki végig hazudtad az életedet, most éppen rákkal küzdesz, azt se tudod, merre vagy arccal, nem tudod, hogy mit tesz boldoggá, azt tesz boldoggá, hogyha Júlcsát megdugod 2 órára a szomszéd faluban. Tehát, hogy mit beszélsz itt nekem? És az a legfontosabb, hogy legyen még egy autó, vagy még egy jacht, vagy nem tudom, még egy karkötő az asszonynak. Tehát ezek a... Építem azt, ami már egyébként... De hát azért nagyon sok mindenki nem tartozik bele a faluba, miközben igen. Úgy él, ahogy él, tehát... Igen. Nyilván ezt azt veszi magára, aki akkor az első nem tudom hány kiborítót megnézte az anyám, és utána elküldte nekem az SMS-t, hogy most már ő is tudja, hogy miért nem tartom vele a kapcsolatot. Na,
Mondtam, hogy ez remek, mert hogy még nem is beszéltünk erről. Akkor, és azért nem az éretlen szülők volt. Tehát Jó, hogy hát semmi. anyád nem buta, tehát... De ott nem beszéltünk olyanról, hogy én miért nem... Tehát, hogy nem tudok visszaemlékezni olyan pillanatra az első hatadásból, amikor én ezt az oldalamat megmutattam volna, hogy én miért nem tartom. Azt az oldaladat se ismerte, amit megmutattál. Ez így van? Na de hát Így akkor van? abból extrapolált. Uh-huh. Abból extrapolált. Azt sosem mondtad, hogy buta lenne. Tehát nem. Ennyire még nem is csappantunk össze, pedig ezt már Nem, régen vártuk. Nem, ennyire Régen még vártunk, nem. Ez ennyire nem. kurva jó volt. Ezt nagyon vártam, hogy legyen ilyen.